Az idő eközben haladott sietve, a patak habjain piroslott az este. Dult fult iluskának gonosz mostohája, hol marad, hol lehet oly sok áleánya. A rossz vén mostoha ekép gondolkodott, követték ezek a szók a gondolatot, s nem mondhatni, hogy jó kedve lejtette ki. Megnézem, mit csinál, ha henyél, jaj neki. Jaj neked, iluska, szegény árva kislány, hátad mögött van már a dühös boszorkány. Nagy szája megnyílik, tüdeje kitágul, s így módon riaszt föl szerelem álmából. Becstelen teremtés, gyalázatos pára, ilyet mersz tenni világnak csúfjára. Lopod a napot és istentelen kedel. Nézde meg az ember, hogy tüstént vigyen el. Hanem most már elég, hallja ekend anyjuk. Fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk úgy merjekend ilust egy szóval bántani, hogy kihullanak még a meglévő fogai. Reszkető kedvese védelmezésére ekép fakadt ki a nyájbátor őrzője. Azután haragos szemmel fenyegetve az elmondottakhoz e szavakat tette. Ha nem akarja, hogy felgyógytsam a házát, meg ne illesse kend ezt a szegény árvát, úgy is töri magát, dolgozik eleget, és mégsem kap száraz kenyérnél egyebet most eredj, meg megvan még a nyelved, hogy elpanaszolt, ha rosszul bánik veled. S ne akadjon fönn azon, mit más csinál, hisz kent sem volt jobb a deákné vásznánál. Kukorica Jancsi fölkapta subáját, sebes lépésekkel ment keresni nyáját. Nagy megszeppenéssel most vette csak észre, hogy imittam ott van egy-kettő belőle.